Épp 100 éve az Est-újság mozgófilmes melléklettel kezdte gyarapítani profilját. 1918 őszétől a következő év tavaszáig minden héten a lapban megjelenő cikkekhez készítettek mozgóképes híranyagot. Ezt a sorozatot váltotta fel 19 tavaszán a Vörös Riport film, amely már a Tanácsköztársaság híradója volt, és amely annak bukásáig tartott. A híradók kameranegatívját és kópiáit a Tanácsköztársaság leverése után a rendőrség elkobozta és bűnjelként őrizte. Így maradt fenn hiánytalanul csaknem egy évnyi filmkrónika, amelyet most a Magyar Nemzeti Filmarchívum digitalizál, hogy legérdekesebb riportjai alapján hétről hétre megmutathassa, hogyan éltek a magyarok 100 évvel ezelőtt. ...1919. április 8-án meghalt Eötvös Loránd, világhírű magyar fizikus, a torziós inga egyik feltalálója és tökéletesítője, akit a nemzetközi tudományos világ a fizika fejedelmeként gyászolt. Az alig pár hete hatalmon lévő proletár diktatúra saját halottjának tekintette a 71 éves korában elhunyt tudóst, és vörös temetést rendezett számára, melyre április 11-én délután 4 órakor került sor. Ravatalát a Nemzeti Múzeum előcsarnokában állították fel. A gyászszertartás után a forradalmi kormány nevében Lukács György közoktatási népbiztos mondott gyászbeszédet. Koporsója előtt az új karhatalmi alakulat, a Vörös Őrség díszszázada állt sorfalat. Az érckoporsót 6 lovas gyászhintóba helyezték, majd a menetben tanítványai és a tudományos élet képviselői kísérték utolsó útjára a világhírű tudóst, a Kerepesi temetőbe. Pogány József hadügyi népbiztos március 29-én rendeletet adott ki a Vörös Hadsereg lószükségletének fedezése tárgyában. Ennek értelmében a népbiztosság az ország területén található összes lovat lefoglalta. Kivételt képeztek a befedezett tenyészkancák, a katonai célokra alkalmatlan versenylovak és a mezőgazdasági, ipari és egyéb közérdekű üzemek szolgálatában tartott lovak. Budapesten a sorozásra április 9-e és 16-a között került sor. A fővárosi közlönyben jelent meg, hogy a 6 sorozási helyszínen mely napon, mely körzetekben istállózott lovakat kell bemutatni. A Battyányi téri vásárcsarnok mellett a Lehel téri piacnál, a Bosnyák téren, a Köztemető úton, a Közvágó hídnál lévő országos vásártéren, illetve a Mázsa téren jelölték ki a sorozási helyszíneket. Reggel 8 és 12 óra között osztályozó bizottság döntött az elővezetett lovak alkalmasságáról. A katonaság a katonai célokra alkalmasnak talált lovakat és összvéreket kötőfékkel együtt a helyszínen átvette, melyről a tulajdonos elismervényt kapott. Ezen szerepelt a megállapított becsérték, melyet a katonaság megtérített a tulajdonos részére. Ezt követően már csak a felmentett, illetve az alkalmatlannak osztályozott lovakkal lehetett kereskedni. Ha valaki ezt megszegte, lovát, összvérét elkobozták, és forradalmi törvényszék elé került. A szociális termelés népbiztossága azokban az üzletekben, ahol túl magas árat vagy árufelhalmozást tapasztalt, kiárusítást rendelt el. Az akciónak köszönhetően április 10-én kora reggeltől valóságos népvándorlás indult meg Budapesten. A szakszervezeti igazolvánnyal rendelkező dolgozók a Rákóczi úton Lustigede fehérnemű boltjában és Knöpfler Ignác divatüzletében ötödáron vásárolhattak fehérneműt, harisnyát, zsebkendőt, nyakkendőt, gallért, a készlet erejéig. A fővárosi népbiztosság április 3-án megszüntette a Margit-szigeti belépődíjat, 13-án délután 3 órakor pedig ünnepélyes keretek között hivatalosan is átadta a szigetet Budapest proletariátusának. Már órákkal korábban hatalmas embertömeg hömpögött a szigeten. Minden a miénk feliratú óriási tábla fogadta őket az alsó-szigeti fedett sétány bejáratán. Rácz Laci vezetésével cigányzenekarok muzsikáltak, a Vörös Honvéd zenekarok pedig a sziget különböző pontjain a Marseillaist és az Internacionálét játszották. Az alsó-szigeti vendéglő előtt felállított szónoki emelvény körül sorakozott fel Budapest 60 szakszervezetének küldöttsége.
A kirendelt iskolák dalárdái forradalmi dalokat énekelve várták a megnyitót. Háromkor érkeztek meg Budapest népbiztosai. Weisz Károly, a főváros közegészségügyi biztosságának vezetője nyitotta meg az ünnepséget. Köszöntőbeszéde után Preuss Mór népbiztos a dolgozó proletársághoz intézte szavait. Biztosította őket arról, hogy ezentúl több örömben lesz részük, mint eddig, s kopott kunyhóikból egészen a fényes palotákig jutnak. Hangsúlyozta, hogy a proletárság vezetőinek minden intézkedése azt célozza, hogy az eddig elnyomottak egy szebb és derűsebb világba jussanak. Dienes László népbiztos beszélt ezután. Szimbolikus jelentőségűnek tartotta azt, hogy eltűntek a sziget bejáratától az autók, fiákkerek s a jegyváltó bódék. A dolgozó nép munkájával váltotta meg a belépés jogát. Végül Vince Sándor népbiztos következett, aki beszédében rámutatott arra, hogy a szigeten hullámzó proletár tízezrek a bizonyíték arra, hogy eljött az új világrend. A beszédek elhangzása után a tömeg nagy része a sportpályák felé indult. A Magyar Atlétikai Klub pályáján ugyanis a főváros közoktatásügyi biztossága atlétikai versenyt és futballmérkőzést rendezett a fővárosi polgári és középiskolai tanulók részére. Az atlétikai pályán 100, 200, 400 és 800 méteres síkfutásban mérte össze erejét az ifjúság. Ezután a főváros képviselőinek jelenlétében több mint 4000 főnyi közönség előtt a Munkástestedző Egyesület játékosai mérkőztek a Nemzeti Sportklub munkáscsapatával. A korabeli beszámoló szerint a mérkőzés fair és sima lefolyású volt, s végül a küzdelem sorsát nem a tudás, hanem inkább a szerencse döntötte el. Az MTE csapata győzött 2-0-ra.